Ja, szia, anyu, én vagyok az, Petra. Na, hagyd menjek már el bulizni, légy szíves, anyu. Most lesz pénteken egy nagy buli. Anyu, kérlek szépen. Kislányom, nem mész te sehova, itthon maradsz és kész. Tanulsz és büszke legyek én rá. Anyu, légy szíves, ott lesznek a csajok is. Légy szíves, hagyj menjek már el. Jól ígérem, 10-re hazajövök. De ha nem jössz haza, kislányom, ha nem jössz haza, így fennmaradok, én de megbaszom a szádat, ha nem jössz haza 10-re. Egy 7 szoba fogság. Akkor elmehetek, anyu, hagyj menjek el, jó, elengedsz? Hát ezt beszoptad, kislányom, mert mamáik jönnek át. Ha, vagyis nem mész sehova.